No, elmentél a kocka. Ja. Ha! Elment a kocka, hé! Jó van! Köszi, Móna Aristi! No, jó, áttettem autofókuszról manuál fókuszra. A menüben hiába aligattam, ott nem történt semmi. No, hazajöttem vala a fogalszatról és a piacról. Jobbé vásároltam. Törmölök egy kicsi jó piros szöllőt. Van benne 2-3 kisebb mag, de nem veszi és ki lehet köpni. No, annyi minden van itt szana szét, hogy... Tali van minden, mindennel. Ja, jött egy csomó csomag postán. Egy nagy, 3 kicsike rendeltem, egy csomó cuccot, ugye motoralkatrészeket. Kamerát, SD kardot, kutyafilit, mindent. Úgyhogy azt sem tudom, hogy mi miféle, úgyhogy nekiállok itt gyorsan s fejle. Felvágom őket, ez valami keményed lehet, a rugók lesznek a kuplunkhoz. A motornak a tengely kapcsolójához. Ja, ezek a rugók. 2, 4, 6 darab rugó. Tesszük oda a tartsák mellé. Még mit rendeltem? Szűrőt rendeltem. Ez úgy néz ki, mint a szűrő. Meg könnyű és kocka. Viszket az órom. Szaréri, azt szokták otthon mondani. Hadd lám, mi van ebben. Ja, ez az olajszűrő motorra. Kicsi fájn piros. Úgyhogy a motorhoz azt hiszem megvan mindenem. Olajszűrő, a rugók meg a tartsák. Úgyhogy lehet nekiállni kuplungot javítani. Valamikor, ha lesz időm. Héten nincs időm semmire amúgy. Ó, hát ez tiszta üres ez a csomag. Hát ez ki van likadva, bazd meg. Ó, várj, hát ezt én bontottam fel. Vagy én-e? Na, hülye vagyok. Ja, hát ebben voltak a rugók, te! Boldogtalan kácske pasztó. Én már lyukos az alja a csomagnak, de... Ó, pásztorok, pásztorok. Na. Igen, ez volt a klacs. Oké. Be oda a halomba. Maradt egy nagy, egy kicsike. Remélem ebben az SD kardok vannak a kamerához. Yes! Hú, milyen sok minden jött ebbe. Ó, jó. Jó, mert ez nagyon jó üzlet volt, kérlek szépen. Azt mondtátok, ne vegyek eBay-ről izét, SD kardot, hogy mondhattok ilyent? Énye, bénye. Na figyelj ide. Micro SD card, 32 GB, micro SD HC, HC. 10-es lesz, így a rajta, 10-es. Vadi új, látszik rajta, zsír új. Még jön vele egy rendes méretű SD card, olvasó, ugye, amiben a kicsikét beléteszed ebbe a tokba, és be tudod dugni a számítógépbe, és van egy ilyen slot. És még jön vele egy USB reader. Tehát bedugod a kicsi kártyát a USB-be. Valahogy. Hogy a túróba menjen ez be. Így. Úgy, és akkor bedugod a gépbe. Easy. Nem kell a kamerát össze... Habár lehet könnyebb a kamerát összekötni, mint kivenni a kártyát belőle örökké. Mindegy. A lényeg az, hogy a kártya, a USB reader, meg a nagyméretű SD card reader 11 vagy 12 dollár volt. Hogy nem lát az jó? No, de lát, hogy szar, lát, hogy nem működik.
Lát, hogy igazatok van. De, hogyha működik, akkor gond egy szál sincs. Na hadlám, ezt megnyomjuk, szesszük vissza a telefonba. 4S class, hogy tudtam 4S class-et venni, butaság? Hát úgy kérlek szépen, hogy Galaxy S2-st üttem be, nem izét, nem class 10-es, mert akkor még nem tudtam, hogy class 10-es kell. Na mindegy, beléd be a kártyát, ügyesül. Bekapcsoljuk. Welcome, 1080p. 5 óra 55 percet tud vetetni erre a kártyára. Úgy rendeltem akkumulátorok, extra akkumulátorokat is. Na hadlám! Akadik-e? Nem akadik. Szépen menjen. Kíváncsi vagyok, hogy a hangsistergés elmúlik-e. Na! Hát majd kiviszem, csinálok egy tesztet ott is, de hát itt úgy látom, hogy mehetek elég gyorsan, körbe-körbes. Nincs semmi gáz. Oké, na az megvan ódva. Na, hát a komának. Csinálunk egy fényképet is együtt. Ez nem fénykép. Ah, ne csináld, na. Kikapcsoltam, mindegy. Hát írtam a komának az eBay-en. És azt mondta, hogy oké, nem gond, adjak egy e-mail címet, küldi a firmware-t. Mert azt mondta, a firmware upgrade megoldja a zaj problémát, az alapzaj problémát. Odaadtam az e-mailemet, visszaír a másik Kínából, azt mondja, Hi my friend, okay, I week, week úgy mende hét, I, week, 5, give, you, send the firmware to you. De mi a szart jelent? Én, 7, 5, ad, te, küld a firmware-t neked. Most mit jelent? Visszaírtam neki, hogy mit akarsz most. 5 hét múlva fogod küldeni a firmware-t. Ez felállás, de mert a... Ha nem küldöd egy pár nap múlva, akkor visszakérem a pénzem. Vagy lehet azt akarta szerintem mondani, hogy ha én adok neki 5 star ratinget, ugye jó ratinget adok, akkor elküldi a firmware-t. De hogy adjak előbb jó ratinget? Na visszaírtam neki, hogy tisztázom, hogy mit akar, de mondtam, hogy küldje a firmware-t. És ne 5 hét múlva, mert az elfogadhatatlan. Küldje a firmware-t, akkor adok neki jó ratinget, 5 star, 5 csillagos feedbacket. Hogyha megoldja a problémát, hanem akkor negatív feedback, és a pénz vissza. Habár ha a pénz visszaküldi, akkor lehet, hogy cancel-elve lesz a tranzakció, és akkor nem, a feedback nem jelenik. Mindegy, nem akarok negatívot hagyni, de hát ha... Hogyha idióta, akkor még tud csinálni. Ez még mi a csuda? Honnan jött? Kaliforniából. Tudom már. Megismertem, hogy a csomagot kinyitottam a Tokjáról. Hágedütokról. Na! Milyen faintos kicsi taskocska, ha? Hát ez a tartozékok lesznek a kamerához. És ebben az a fájn, hogy ez a tartozékkészlet, hát ugye eBay-ről utána gyártott $34, Kaliforniából jött, nem Kínából, de hát Kínából jött, csak ezeknek sok ilyen kínai cégnek van itt bérelnek kaliforniai raktáraruha, azokat sem innen szállítnak direktbe, ami ugye jó pont az amerikaiaknak, mert nem tudnak várni, ők azt mondja, hogy I'm an American and I want it now. Én amerikai vagyok, és nekem most kell. Ja, hát ugye ezt Kínából vettem, mert én nem vagyok amerikai, és nekem rejé 2 hét múlva is. De, ja, ide
Két hét alatt általában ide érnek, 10-20 napig ide érnek Kínából is a cuccok. Na de ez most Kaliforniából jött, és lámmi van benne. Csúszlis üveg, mi a franc? Na hát ezek itt szépen berekeszelték, becsomagoltak, de hát ez szét fog húlni itt. Tudod, hogy van, amikor kiszeded, akkor soha se lehet visszarakni semmit belé. Dildo? Vibrátort, vagy mit küldtek? Na hát ez a... jó, ez az úszót emlékszem most már. Ezzel, amikor mész a vízbe filmezni, erre kötött fel. Hát ezt most egyelőre nem nagyon fogom használni, de... De ma úgy lehet, hogy igen. Jó, már valaki említette is az egyik hozzászólásban az egyik videó alatt, hogy hát nem mész az óceán partra. Na megint nem néztem meg, mikor kezdtem elvetetni. Timert nem indítottam, és megint nem fogom tudni, hogy mikor áll meg a videó. Jaj. Na mindegy. Ilyen háromlábú, hajlíthatós tripod. Elég tokány. Jön valamilyen műanyag izék, meg ilyen 3M-es tép. Ez a kormányra felfogató biciklire, ja, ez a motorra jó lesz. Ilyen olyan klippek. Nem tudom miért. Ilyen felfogató izék. Arra vagyok kíváncsi. Ájjajaj. Felfogató csiklódra. Csuklódra, na nem mondd olyan székelyesen. Na, tépőzár. Tehát össze van varva. Ja, másik felé. Másik felé. Oké. De nem tudom, mire lesz ez hasznos így. Mit szóltok? Ezt mikor használod? Mikor biciklizel vagy? Mászkálsz itt ott, hát ez így kell tartsod egyfolytában. A magad mellett tartod. Ezt, szerintem ez haszontalan. De só nem lehet tudni.